Miután létrehoztunk hajzelemeket a modelltérben, sokszor előfordul az a helyzet, hogy a helyzetüket módosítani kell. Vagy éppen egy megrajzolt rajzelemet, objektumot leszeretnénk másolni, többszörözni szeretnénk. Ennek a lehetőségeit fogjuk megnézni most ebben a videóban. Hozzunk létre most egy egyenest. Ha kijelöljük, akkor megjelennek rajta a fogók. Ha a középső fogóra klikkelek, akkor el tudjuk tolni a rajzelemet, azaz szépen a helyzetét tudjuk módosítani. De hogyan lehetne ezt még kényelmesebben megtenni? Mondjuk rajzolok egy kört. Ugye, ha ráklikkelek a körre, akkor neki is a középső fogója az, ami segít az elmozgatásban. Az AutoCAD-ben van natív utasítás a mozgatása, ez pedig nem más, mint a mozgatás utasítás. MO a rövidítése, vigyük be az AutoCAD-be és üssünk egy Entert. Ezután azt kéri az AutoCAD, hogy jelöljük ki azokat az objektumokat, amelyeket mozgatni szeretnénk. Most jelöljük ki mind a két rajzelemet. Amikor a kijelölést be szeretnénk fejezni, üssünk egy Entert. Azt mondja, és ez nagyon fontos, hogy adjuk meg a mozgatás bázispontját. Ugye a fogóknál rögzítve volt ez a pozíció, de mi van akkor, ha mi máshol szeretnénk megfogni az objektumokat? Mondjuk a kör egy adott pontjánál. Ezt is megtehetjük. Ugye, itt a tárgyasztel most kikeresett nekünk egy merőleges pontot, ezt fogadjuk el, tegyük föl, hogy pont ezt a pontot kerestük, klikkeljünk rá, majd szépen meg lehet adni az eltolás vektort, és amikor az új pozíció a számunkra megfelelő, akkor klikkeljünk az egér bal gombjával. Tehát a fogókkal is nagyon szépen el lehet mozgatni egy-egy rajzobjektumot, de igazándiból az AutoCAD-ben a mozgatás parancs az, amellyel szépen és praktikusan lehet a rajz elemeket mozgatni, hiszen azt a pontot, amin keresztül szeretnénk eltolni az objektumokat, megadhatjuk. Most előre kijelöltem a rajzelemeket, és úgy adom be a mozgatás utasítást. Ha most beütöm az Entert, akkor már nem kéri meg, hogy adjuk meg a kijelölt rajzelemeket, hiszen azokat előre kijelöltük az utasítás számára. Most a kör középpontja lesz a bázispont, innen szeretném eltolni, jobban mondva megfogni a rajzelemeket, és innen indítani az eltolást, és ami nagyon klassz az AutoCAD-be, hogy a előző pozíciónál lévő rajzelemekre is rá tud állni a tárgyasztel, és így például rá tudom tenni a téglalap jobb sarkára az eltolás vektor végpontját, és már is az új pozícióban vannak a rajzelemek. Ezért nagyon hasznos, hogy a mozgatást így tanuljuk meg az AutoCAD-be. A másik téma, amire ki szeretnék térni, az a másolás. Ugye a Windows-os programokban már megszoktuk, hogy a Ctrl-C és a Ctrl-V billentyű párokkal tudunk másolni, majd beilleszteni a vágólapra. De mi van akkor, ha a modelltérbe egy rajzelem közvetlen másolatát szeretnénk elkészíteni, nem szeretnénk fölmásolni a vágólapra? Erre van a másolás utasítás, aminek a rövidítése az M. Ha beütjük az M karaktert a parancsorba, akkor fölkínálja a parancsor a másol utasítást, üssünk egy Entert. Itt is meg kell adni azokat a rajzelemeket, amelyeket leszeretnénk másolni. Kijelölöm őket, majd a kijelölést lezárom egy Enterrel. Adja meg a bázispontot, ugye az a pont a bázispont, ahol meg tudom ragadni ezt a rajzelem csoportot. Most kikeresem a téglalap középpontját a tárgyasztel követés segítségével. Elkészül a másolat, ez nagyon hasonló egyébként a mozgatáshoz, elkészül a másolat, mondjuk most a jobb alsó sarokba teszem le az új rajzelemeket. Azaz olyan, mint az eltolás, azaz a mozgatás, csak a mozgatás végén, ugye, az eredeti forrás objektum törlése kerül, másolásnál megmarad, és egymás után többször is el tudom helyezni a rajzelemeket a modelltérbe, és így nagyon szép összetett rajzokat tudok könnyedén elkészíteni a segítségével. Ez a másolás utasítás.
A vágólapra való másolás is működik. Ehhez kitöltök most pár rajzelemet, hogy jobban át tudjuk tekinteni a modellteret. Ígyni. Kijelöljük őket, és nyomunk egy Ctrl-C-t. Ígyni. Lehet látni, hogy fölkerült a vágólapra. Escape-el megszüntetem a kijelölést, és szépen a Ctrl-V-vel beillesztem. Itt is van. Egyetlen egy baj van ezzel a utasítással, hogy ilyenkor az objektumok befoglaló dobozának a bal alsó sarka lesz mindig a bázispont. Ez pedig a legtöbb esetben nem megfelelő. Hogyan lehet akkor bázisponttal másolni a vágólapra? Ez az alappont másolás funkció az AutoCAD-be. Jelöljük ki újra a rajzelemeket, és Ctrl-Shift-C-t nyomjunk. Ezután meg lehet adni az alappontot, vagy bázispontot. Megint csak fölkerül a rajzelem a vágólapra. És ha most rajzolok egy téglalapot, akkor Ctrl-V-vel le tudom kérni a csoportot a vágólapról, és a bázisponton keresztül be tudom illeszteni a rajztérbe. Szépen lehet látni az egyes utasítások közötti különbséget. Azt gondolom, hogy mindegyiket célszerű ismerni. Nagyon fontos a mozgatás, a másolás és az alappontal való másolás az AutoCAD-ben.